I would like to welcome everybody, and of course, first place Robert Hollis, the superstar of network marketing industry. 36 éve van abban az ágazatban, amiről sok ember azt mondja, hogy ebből nem lehet megélni. He's since 36 years in the industry, where many people say, "Oh, you can't make a living out of that." És 63 millió dollárt keresett ebben az ágazatban. And he earned altogether $63 million in this industry. Ez forintban kifejezve 1,6 milliárd forint, ez a magyar gazdaságnak is jót tenne. And if we express that in our currency, Hungarian forints, it's 1.6 billion Hungarian forints. That would be a good help for the Hungarian economy also. És több mint 180 000 követője van a YouTube-on. Has over 180,000 followers on YouTube. Ez meg egy rockstárnak is egy szép eredmény. And it's also a good result already, so many followers for a rock star. És szeretnék beszélni még egy picit Robertről, az egyik legkedvesebb ember, akit valaha megismertem a Földön. I would like to speak a little bit more about Robert. He is one of the nicest person I ever met on the earth. Egy igazi apa, egy igazi barát. A real father, a real friend. Egy igazi nagypapa. A real grandfather. Ahogy bekapcsoltuk a kamerát, egyből az unokákról beszélgettünk. As we switched on the cameras, we started to speak about the grandchildren. Az egész network ágazat nagyon-nagyon szereti őt. The whole network marketing industry loves him very much. És azt gondolom, hogy azért szeretik őt nagyon, mert ő a nagyszerű és nagyszerűen egyszerű. I think they love him very much because he's awesome, but he's simply awesome. In a simple way. És az üzletet is mindig egyszerűen tartja, és ettől sikeres. And he keeps his business very simple, and that's why he is very, very successful. Hihetetlenül szorgalmas. He's very diligent on the other hand. Konzekvens és követhető és átlátható. He works with consistency and he's easy to follow. És ezek azok az emberi magatartások, amik egy embert sikeressé tudnak tenni ebben az ágazatban. And these are the human behaviors what can make somebody successful in our industry. Ma arról fogunk beszélgetni Roberttel, hogy miért tartja a legbombasztikusabb üzletnek, a legaktuálisabb üzletnek a My Daily Choice-t. We will speak with Robert today about the topics that why he considers My Daily Choice as the most bombastic and the most actual business today. Szeretnék mindenkinek bemutatni Mátrai Szilárdot. I would like to introduce to everybody Szilárd Mátrai, aki a Maxwell Akadémiát viszi Európa szerte és Magyarországon. Köszönöm Robert, köszönöm Szilárd, tietek a szó. Who works together with the Maxwell Academy in Hungary and also international scale. Thank you very much, Robert. Thank you very much, Szilárd. The stage is yours. Well, thank you very much, Sándor, for the incredible introduction. Köszönöm szépen, Sándor, a nagyszerű bemutatást. I see a lot of family on here. I recognize so many incredible faces. Nagyon-nagyon sok úgymond családtagot látok itt a kamerákon keresztül, nagyszerű arcokat. Of course, Judith and Ava and Edna and Olga. Judith, Éva, Olga. Pal. There's so many. nagyon sokan közületek ismerősek. The reason that I'm here is because of the incredible leadership in Hungary. Az ok, ami miatt itt vagyok, az a nagyszerű vezetőség, a nagyszerű vezetés Magyarországon. I think that every one of you already know this, but an incredible leader like Sándor and Judith are just very, very, very hard to find in this world. Szerintem ezt jól tudjátok, de azt is jól tudjátok, hogy olyan kiváló vezetőket, mint a Sándor és a Judit nagyon nehezen találni a mai világban. And to think that they've been here almost 6 years. És körülbelül 6 éve vannak itt. And I know that probably somewhere in here there's Arpad, and I definitely don't want to miss him. És valahol köztetek ül itt biztosan Árpád, őről se szeretnék megfeledkezni. Let me share with you guys just how simple this business is. Hadd osszam meg veletek, hogy mennyire egyszerű ez az üzlet. We've been with MDC Akashics now for over 7 years. Már az MDC-vel vagyunk több mint 7 éve. And we just received this award for Mega Millions. We've earned $5.1 million from MDC.
És ezt az elismerést, amit itt mögöttem látsz, ezt a Mega Million elismerést, ezt a My Daily Choice-tól kaptuk, mert több mint 5,1 millió dollárt kerestünk meg vele. And the company is 10 years old. És a cég az 10 éves összvisz. When I make a decision to pick a company, És amikor eldöntöm azt, hogy egy céggel dolgozom, I learned for 38 years azt tanultam meg az elmúlt 38 évből, not to pick a company because of products, hogy ne válasszak egy céget a termékei miatt. not because of the compensation plan. De nem is a kompenzációs terve miatt kell céget There's választani. only one reason Robert Hollis and Terry Hollis got involved in MDC. Egy ok van összesen, ami miatt a Robert Hollis és a Terry Hollis elkezdett együttműködni az MDC-vel. It was because of Josh and Jenna Zweigel. Ez nem volt más, mint Josh és Jen Swagel. Everybody always looks for the products or the compensation plan to make them successful. Mindenki azt keresi, hogy mi az a termék, mi az a kompenzációs terv, ami sikeresé tehetné. The number one thing that makes you successful is a mentor. De az, amit téged igazából sikeresé tehet, az egy mentor. We already know that Shandor is a 500K. És tudjuk azt, hogy Sándor már 500K. So that's incredible leadership. Ez fantasztikus vezetés. We already know that Judith's a 250K. Tudjuk, hogy Judith már 250K. And I know that some of you are going, no, I thought she was 100K. És lehet, hogy valaki azt mondja, ja, én azt hittem, hogy csak 100K. No, I'm speaking that into existence. De én azért mondom ezt, hogy valósággá beszéljem ezt a dolgot. Does any one of you want to help Shandor and Judith get to the next level? Van köztetek olyan, aki szeretne segíteni a Juditnak és a Sándornak elérni a következő szintet? It's simple. Nagyon egyszerű. You go to the next level. Te eléred a következő szintet. No, it's simpler than that. Semmi nem egyszerű, mint ez. You help your people get to the next rank. De ennél még egyszerűbb az, hogy te segítesz a te embereidnek elérni a következő szintet. My key to success is to make sure that people make money. Az én kulcsom a sikerhez az, hogy arról gondoskodom, hogy emberek pénzt keressenek. Because if they make more money with me than they make anywhere else, they stay with me. Mert hogyha velem több pénzt keresnek, mint bárhol máshol, akkor velem fognak maradni. And we all know it's not just about money. És mindannyian tudjuk, hogy ez nem csak a pénzről szól. There's a number of faces that are on here that I personally have hugged many, many, many times. Nagyon sokan vannak közületek itt most ezen a ma esti találkozón, akiket már megölelgettem nagyon sokszor. You guys are family to me. Számomra ti család vagytok. And I love you very much. És nagyon szeretlek benneteket. So the key to success and happiness A kulcs a sikerhez és a boldogsághoz is simplicity. az egyszerűség. You got to show people something that they're willing to do. Meg kell mutatnod az embereknek valamit, amit meg akarnak aztán csinálni. Amit készek megcsinálni. And I believe in 2025, És én úgy gondolom, hogy 2025-ben there's never been a better time in history to do this business. soha nem volt jobb idő a történelemben ezt az üzletet elkezdeni. A lot of people are lazy and they're conformist. Nagyon sok mindenki van az emberek között, aki lusta, és igazából konformista, tehát a kényelemre törekszik, a besimulásra, beilleszkedésre törekszik. I don't have to do anything. Nekem nem kell csinálnom semmit. I'm doing okay. Én jól vagyok. Then all of a sudden your electric and power bill goes up. Mondják a legtöbben. De aztán hirtelen mondjuk fölugrik a villanyszámlájuk. Your heating fuel goes up. Fölemelkedik a fűtésnek az ára. Your groceries go up. Fölemelkedik az élelmiszerek ára. And now it's not fun. És ugye ez már innentől nem vicces. Inflation goes up. Felmegy az infláció. And then they got this thing called AI. Aztán itt van ez a dolog, amit úgy hívnak, hogy AI, mesterséges intelligencia. And now it's starting to take people's jobs. És aztán ez szépen elveszi néhány ember munkahelyét. So there's this word that they say, it's called FUD, F-U-D.
Ugye van az a szó, amit úgy hívnak, hogy FUD, azaz FUD. And it means that they just have fear, És ez azt jelenti, annak a rövidítése, hogy félnek, uncertainty, bizonytalanok, and doubt. és kételkednek. People are very uncertain of their future. Az emberek nagyon-nagyon bizonytalanok a jövőjüket illetően. And like John Maxwell says, you know, when we feel uncertain, we're not happy. És ahogy a John Maxwell mondja, hogy ha bizonytalannak érezzük magunkat, akkor nem vagyunk boldogok. If we're scared what's going to happen next. Mert attól félünk, hogy mi fog legközelebb történni. They are scared about the security for them and their family. Félnek a családjuk és a saját maguk biztonságáról. I've never seen a better time than right now for people to go, man, I wish there was something I could do. Soha nem láttam még jobb időszakot arra, hogy az embereket arra a gondolatra ösztönözze, hogy hajjaj, itt lennie kéne valaminek, amit csinálni tudok. So you probably connected with a lot of people over the years. Tehát lehet, hogy kapcsolatba fogsz lépni nagyon sok emberrel az elkövetkezendő években. Reach out to them again. Vagy kapcsolatba léptél az eddig eltelt években. Úgyhogy vedd fel velük a kapcsolatot újra. Hey, I'm just checking in to see if you're okay. Hát csak azért kerestek, mondja neki, csak azért kerestek, hogy tudjam, hogy jól vagy. I guarantee you that a lot of them are going to say, not doing so good. És garantálni tudom azt neked, hogy a legtöbben azt mondani, hogy hát figyelj, nem megy olyan jól. And then I go, is there anything I can do to help? És akkor megkérdezem, hogy tudok bármiben segíteni? Why? What are you doing? Miért? Hát te mit csinálsz? The same thing that I was doing the last time I talked to you. Hát ugyanazt a dolgot, amit akkor csináltam, amikor utoljára beszéltünk. I recently got an email from a very, very top network marketer. Mostanában kaptam egy e-mailt egy nagyon magas rangú hálózatépítőtől. And I really loved the twist that he did. És nagyon tetszett az a kis csavar, ami benne volt. He said, I know you're very happy in your life. Írta, hogy tudom, hogy nagyon boldog vagy az életedben. But here's something that you can just be a customer of. De van itt valami, amiben lehetnél csak vásárló. You don't need to be involved in all the stuff you don't like. Nem kell részt venned olyan dologba, amiben nem akarsz. And he had the link to his website that was just for the service. És oda tette a weboldalának a linkjét, ami csak a szolgáltatásról szólt. So I sent him the same email back. Úgyhogy én visszaküldtem neki ugyanezt az e-mailt. And he became an Akashic member. És Akashix tag lett. Because people might not like affiliate marketing or network marketing. Mert az emberek lehet, hogy nem kedvelik az affiliate marketinget, vagy a network marketinget. But this guy has never approached me to be a customer. De ez a srác soha nem keresett engem meg, hogy vásárló legyek. And I thought that was good. És erre azt gondoltam, hogy ez jó húzás volt. So I became his customer too. Tehát én is az ő vásárlója lettem. Not involved in the networking side or affiliate side. Nem veszek részt az üzletépítésben és az affiliate részben. So that's how you can approach other people that are involved in other opportunities. Tehát így tudsz megközelíteni olyan embereket, akik esetleg más lehetőséggel foglalkoznak. But it was a very short message. De ez egy nagyon rövid üzenet volt. I know some of you have seen me talk many times. Tudom, hogy sokan hallottatok, láttatok engem beszélni. And I'm more excited today than I have ever been in this industry. És most ma lelkesebb vagyok, mint valaha voltam ebben az iparágban. 6 months ago, my YouTube channel had 7,500 subscribers. 6 hónappal ezelőtt a YouTube csatornámnak 7500 előfizetője volt. It went from there to over 118,000. Onnan ment 118 000 fölé. And here's what I'm doing. És a következőt teszem. Sharing other people's success stories. Megosztom mások sikertörténeteit. So when people see the website, I mean the YouTube channel, they just see all these success stories. És
És amikor az emberek látják a YouTube csatornát, akkor csak a sikertörténeteket látják. Do you guys know that YouTube is free? Tudtad, hogy a YouTube ingyenes? Can you imagine if you guys each took every one of you and every one of you did a 1 or 2 minute testimonial? És hogyha bárkit alapul vennénk itt közületek, és csinálna egy-két perces terméktapasztalat ismertetést. You also could do a testimonial on your favorite product, and you also could do a testimonial on the money that you've made. Tehát egy tapasztalatot megosztanál, lehet ez egy kedvenc termékeddel kapcsolatos tapasztalat, vagy tapasztalat azzal kapcsolatban, hogy mennyi pénzt kerestél. Then all of you could share that on your own YouTube channel. És ezt mind megoszthatnád a saját YouTube csatornádon. So when people say, how are you doing? Amikor emberek megkérdezik, hogy vagy, You could do the same thing that I do. akkor megteheted ugyanazt a dolgot, amit én. Hey, check this out. Azt mondják, hogy figyelj, ezt nézd meg. And it's just a playlist of success story after success story after success story after success story. És küldök neki egy linket egy playlisthez, egy lejátszási listához, ahol sikertörténetet követ. Because like I said, when I first did a Zoom with Jenna and Josh, És amikor először csináltam a Jennával és a Josh-sal egy Zoomot, Josh knew who I was. A Josh tudta, hogy ki vagyok. And the very first thing that he said to me is, how much money do I owe you? Az első dolog az volt, azt kérdezte, hogy mennyi pénzzel tartozom neked. I go, for what? És akkor kérdeztem, de mit akarsz fizetni? Minek kell a pénz? And he said, for using your slogan, documentation beats conversation. Azt mondta, hogy azért akarok neked fizetni, mert használom a szlogenedet, hogy a dokumentáció mindig übereli a beszédet. Documentation beats conversation, igen. Tehát a dokumentáció mindig üti a beszélgetést. Tehát többet ér a dokumentáció, mint a beszélgetés. So he knew I had the patent and the slogan mark for that. Tudta azt, hogy szabadalmaztattam ezt a szlogent. And I said, nah, you don't owe me nothing. I don't care. És mondta neki, hogy nem tartozol semmivel, köszi, nem érdekel. He then said, do you want to see Jenna's back office? És akkor megkérdezte, hogy meg akarod nézni a Jenna webirodáját? I said, yes. És mondta, hogy igen. And so she was making $285,000. És ő $285,000 keresett. And that was more a month than I've ever made in my life. $285,000, és ez több volt, mint amit én valaha kerestem az életemben. So immediately I needed to know what they were doing. Tehát rögtön tudnom kellett, hogy mit is csinálnak. And the rest is history. És a többi az már történelem. It really blows me away how many people can get excited about just hype. Nagyon-nagyon, hogy mondjam, csodálkozni szoktam ezen, hogy mennyi embert el tud sodorni magával a felhajtás, a hype. So it's like the next shiny ball, the next shiny ball, the next shiny ball. Tehát ezt úgy is mondhatjuk, hogy a következő csillogó labda, a következő csillogó labda, a következő csillogó labda. I had a person reach out to me today. És megkeresett engem ma egy személy. Trying to get me into their company. Be akart hozni az ő cégükbe. And I scrolled up my Facebook Messenger. És felgörgettem a Facebook Messengert. And I go, what happened to this company? És megkérdeztem tőle, és mi lett azzal a céggel? And then I scrolled up some more and I said, what happened to this company? És aztán megint fölfelé görgettem, és megkérdeztem, hogy és mi történt azzal a céggel? She goes, they didn't work. És mondta, hogy hát nem, azok nem működtek. I said, can you imagine? Megkérdeztem, hogy el tudod azt képzelni? Being with the same company for 7 years? Hogy ugyanazzal a céggel dolgozom mondjuk 7 éve? How can you build true residual income? Hogyan tudsz egy valódi passzív jövedelmet építeni? If you won't stay with the same company? Hogyha nem maradsz ott azzal az adott céggel. How I know that MDC is the right company at the right time?
Hogyan tudom azt eldönteni, hogy miből gondolom azt, hogy az MDC a megfelelő cég a megfelelő időben? Is don't look at the old stories. Ne nézd, hogy ne nézd a régi történeteket, Look at the new stories. nézd meg az új történeteket. So Matty Thayer and Joey Wilson Mary Taylor és Johnny Wilson just hit super affiliate. most ért el a Super Affiliate-et. You see all the rank advances. Látod a rang előrelépéseket. So there was like 337 rank advances. No, there's been over 1,000 rank advances in the last 2 months. Több mint 1000 új szintlépő volt az elmúlt két hónapban. At every rank. Minden szinten. And a new person that made $1 million a year. És egy új ember, aki $1 millió keresett egy évben. So that's how I can tell whether a company's in momentum. Ez az, ami alapján meg tudom állapítani, hogy egy cég vajon lendületben van-e. So if someone says, take a look at this company. Valaki azt mondja, nézd meg ezt a céget. Show me your deposits. Akkor azt mondják, hogy oké, lássuk a pénzt, tehát lássuk a letéteidet. Let's get on a Zoom and show me your bank account. Nyissunk egy Zoomot, és nézzük meg a bankszámládat. Oh, that's illegal. Hát ez nem legális. Really? My mentor's online banking is on YouTube. Megmutatni. És azt mondják, hogy tényleg? Hát az én mentoraimnak az online bankolása az a YouTube-on rajta van. Okay, forget about that. How many rank advances did you have last month? Jó, akkor hagyjuk ezt a pénz dolgot. Hányan léptek szintet az elmúlt hónapban? Did you do a corporate call that shows all the people that ranked advanced? Volt olyan céges hívás, céges Zoom, ahol megmutatták az összes szintlépőt? No, we don't do that. Na hát nem csináltunk ilyet. I'm not interested in getting in a company that won't document. Hát az engem nem érdekel, hogy egy olyan cégbe csatlakozzak, aki nem dokumentál. I think a lot of young people on social media now says, show me the receipts. Nagyon sok ember a social médiában, a közösségi médiában, fiatalok azt mondják, hogy oké, mutasd meg nekem a blokkot. And for some of you that don't know, Akashic's Tap to Trade is a year old. Vagy a számlát. És ugye az Akashic's az egy éves körülbelül. And there's millions of dollars that have been paid out to people. És dollármilliókat fizetett már ki embereknek. From TradeX Mastery. A TradeX Mastery-ből. I need just 1 second. There's a tap a trade from Joel, and I'm going to take it. Egy másodperc csak, mert van egy tap and trade a Joe-tól, és azt le szeretném folytatni. Just hang on 1 second. Everybody knows what it means. Oh, can I share my screen? Egy másodperc. Megosztatom a képernyőmet? Mindenki tudja, hogy ez mit jelent, amit most csinálok. Megosztatom a képernyőmet? Let me see here. Yes, you can share. Okay. Approve. Tehát, hogy fogadd el, approve. Yeah. Success. Sikeres. Go over to here. Menjünk át ide. Click on trade locker. A trade lockerbe. And there we go. So I'll come back later. És ennyi. Úgyhogy ide majd visszatérek később. that was the universe for me. Ez volt az univerzum számomra. Yeah, there's people all the time that go, I'm doing Zooms and I get tapped to trades and I'm talking for a few minutes and then I make $300 and I'm not done with the Zoom yet. Nagyon sokan mondják, hogy jó, zoomokat csinálok, és csinálok egy ilyen tap to trade-et, és kerestem $300, és még be sem fejeztük a zoomot. I've already made $1,800 today. $1,800 kerestem már ma. So, where am I? Where am I supposed to be? Hol vagyok? Hol kéne máshol lennem? But you got to make it simple. De egyszerűen kell tartani a dolgokat. I believe that we're in a time in the world. Hiszek egy időzítésben a világon. That people would rather see you do what you do. Amikor is az emberek inkább szeretnék látni
azt, hogy te csinálod azt, amit csinálsz, instead of hear what you do. ahelyett, hogy csak hallanának arról, amit csinálsz. So if you look at a lot of my YouTube videos, Tehát, hogyha ránézel a YouTube videóimra, one of them that has the most views egyik, ami a legtöbb nézettséget érte el, is doing what I just did. az az, amikor azt csinálom, amit most csináltam az előbb. So I was on the Zoom, and all of a sudden Joel did a tap to trade. Én a Zoomon voltam, és Joel csinált egy tap to trade-et, So I asked him and I said, listen, I'm going to record this. And by the time the rest of the people got on the Zoom, I had made like $320 US. és azt mondtam nekik, hogy figyeljetek, ezt most gyorsan fogadom, megcsinálom, és ezt felveszem ezt az egészet, és mire a többiek megérkeztek a Zoom terembe, addigra már $300 kerestem. So then I took that little part of that Zoom and put it on a YouTube and said, just this easy. És fogtam ezt a kis részt, és ezt föltettem a YouTube-ra, és azt mondtam, hogy azt adtam neki, hogy címként, hogy ennyire egyszerű. But couldn't you do that with all the products? Meg tudod csinálni ezt minden termékkel? You can say, hey, look it, I'm taking CBD. Hé, nézd ide, CBD-t fogyasztok. And this is what it does for me. És ezt csinálja a CBD nekem, vagy ezt a hatást adja nekem. There's nobody better at selling products, in my opinion, than the Hungarian group. Én szerintem senki nem jobb a termékek értékesítésében, mint a magyar csoport. You should be very, very, very happy of yourselves. Tehát nagyon-nagyon boldognak kell lenned magaddal kapcsolatban. The one other thing I want to share, and if you want, I'll answer some questions. És hogyha még van egy dolog, amit szeretnék veletek megosztani, és hogyha akarjátok, akkor még megválaszolok kérdéseket. Is everyone asks me, how can you build so quick? És mindenki kérdez engem, hogy hogyan tudsz ilyen gyorsan építkezni. It's my ability just to show people how simple things are. Ez az én képességem igazából, hogy megmutatom embereknek, hogy milyen egyszerűek igazából a dolgok. So I show people how easy it is to Azt make mutatom meg, hogy mennyire egyszerű. right. And so I need all of you right now to think positive and send my trade some energy. És azt szeretném, hogy most mindannyian gondolkodjatok pozitívan, és küldjetek a MyTrade-nek valamilyen energiát. Because we can just Pozitív think. energiát. We also can imagine. Közösen képzelni dolgokat. How many of you do something and you go, oh, I don't think it'll work? Hányan vagytok azzal úgy, hogy csináltok valamit, azt mondjátok, hogy nem, lehet, hogy nem fog működni. And the genie in the sky És a genie, a szellem az égben goes, your wish is my command. azt mondja, kívánságod számomra parancs. Wow. What if every thought that you had, there was a genie that went, and your wish is my command? Mi lenne? Mi van akkor, ha minden gondolatodhoz van egy ilyen, hogy kívánságod számomra parancs? Because Joel does tap to trades that sometimes lose. Mert Joel is csinál olyan tap to trade-et, ami néha veszteség. And then people get mad because I post on social media that I won the trade. És akkor az emberek megőrülnek, mert én posztolom a közösségi médiában, hogy megnyertem a kereskedést. And they go, how'd you win the trade? És azt mondják, hát hogy nyertél a kereskedésbe? I said, I just looked at it, and when it got to a place that I liked, I clicked on it and left. És azt mondom neki, hogy figyelj, csak ránéztem, és amikor elérte azt a pontot, ami nekem tetszett, akkor rákattintottam, és ennyi. Ott hagytam onnantól. I don't think I can, for me, I personally can't trade without watching it. Tehát én személyesen nem tudok anélkül kereskedni, hogy nézném, hogy mit csinálom. So that's how simple you got to keep things. Ennyire egyszerűen kell tartanod a dolgokat. So how many people on here, took the same tap to trade that I did with Joel? Ki az, aki most közületek szintén elfogadta azt a tap to trade-et, amit én most elfogadtam Joel-lel? Mira, Balázs, nice to see you. Nice to Balázs, see you. örülök, hogy látlak. It's funny, me and my wife is now trading. Ugye, nagyon vicces, mert a feleségem is kereskedik. And it's funny, we're just watching a show. Mert ez nagyon vicces, mert mondjuk nézzünk egy műsort. And then all of a sudden she'll say, oh, tap to trade.
És akkor csak azt mondja, hogy tap to trade. And so I want to share one thing, not that I was going to talk about trading, Egy dolgot szeretnék veletek megosztani, nem csak az, hogy beszélek a kereskedésről, but sometimes you have to break things down to the very, very simple. de néha le kell bontsál dolgokat nagyon-nagyon egyszerű szintre. How long does it take a tap to trade? Mennyi ideig tart ez átvenni egy ilyen tap to trade-et? If people watched on this video and recorded it, it took me maybe a couple of seconds. Ha valaki visszanézte ezt a videót, akkor látta, hogy egy pár másodperc. I could have took it quicker if I didn't have to ask to share my screen. Ha gyorsabban is átvettem volna, hogyha nem kellett volna kérnem azt, hogy megosszam a képernyőmet, stb. So me and my wife talked about that. So it takes a couple seconds to do a tap to trade. Tehát ez egy pár másodperc egy tap to trade reagálni. Okay. And so she's done 40 trades. Tehát 40 kereskedést csinált. So 4 times 2 is Tehát 4x2 az mennyi? 80 seconds. Ugye? Az 4x20 az 80 másodperc. A little over a minute. Tehát ez egy picivel több, mint egy perc. And she's like at 2,800 positive on her account. És ez neki jelentett $2,800 pluszt a számláján. So that's how my wife explains it. Így magyarázza el a feleségem. She's with other people. Ő így kommunikál más emberekkel, Excuse me, I got to take a trade. vagy éppen valakikkel van, és azt mondja, hogy bocs, el kell fogadnom egy kereskedést. Okay, I'm done. Jó, kész vagyok. And they go, what are you doing? És akkor megkérdezik a többiek, hogy mit csinálsz? My husband told me how to download this app, and I've spent like 80 seconds on it, and I made $2,000. És akkor mondja, hogy hát a férjem mondta, hogy töltsem le ezt az applikációt, és hát eltöltöttem rajta egy 80 másodpercet, és kerestem $2,000. What is it? Mi ez? I don't know. Nem tudom. Now, how many people have learned that you go through ups and downs? Hányan tanultak már arról, hogy ugye különböző hullámhegyek és hullámvölgyeken megyünk keresztül? There's nothing that I've done that has made me figure out my emotions faster than trading. Semmi olyan dolog nem volt, amiben hamarabb megismerhettem volna az érzelmeimet, mint a kereskedés. Because it just makes you understand yourself. Igazából eléri azt, hogy megértsed saját magadat. I gotta win, I gotta win, I gotta win. I got 6 wins in a row. Itt is egy nyereség, itt is egy nyereség, itt is egy nyereség, 6 nyereség sorban. And I'm excited. És lelkes vagyok. This is awesome. Ez nagyszerű. No different than talking to someone and they sign up as an affiliate. Hasonló érzés, mint amikor beszélsz valakihez, és beiratkozik, belép, mint affiliate. Same kind of feeling when I get an email that someone bought product. Vagy hasonló érzés, mint amikor kapok egy e-mailt, hogy valaki vásárolt terméket. This is awesome. Ez nagyszerű. Then I get a loss. És aztán van egy veszteség. I want to quit. Akkor abba akarom hagyni az egészet. Örökre. I don't want to trade no more. Akkor nem akarok többet kereskedni soha. Someone calls me and tells me they're not gonna order any more product. I get all sad. És vagy valaki felhív, és azt mondja, hogy most nem fog több terméket rendelni. Akkor is nyilván szomorú leszek. Someone quits the business. I get all sad. Valaki abba hagyja az üzletet, szomorú leszek. Are we funny as humans? Nem vagyunk viccesek, mint így emberek? It's just being human. Ez az emberi lét. Tehát ilyen az emberi lét. So then I started trading again. És aztán kezdtem újra kereskedni. And then I start getting wins and they're very small. És aztán megint vannak nyereségek, de nagyon kicsik. So then I risk more money. Akkor elkezdek kicsit több pénzt kockáztatni.
One trade I did today, I made over $1,000. Egy kereskedéssel ma $1000 fölött kerestem. One trade I did on Saturday, Szombaton egy kereskedéssel I lost $1,000. veszítettem $1000. And it's like you just got to learn to go, this is just so the reason I got my wife in. Tehát meg kell tanulnod ezt, ez így megy. És az ok, ami miatt bevontam a feleségemet, A lot of you have met her. nagyon sokan találkoztatok vele, She don't care. ő nem törődik ezzel, nem foglalkozik. She says, so I'm going to do this and I'm going to make more money. I said, yeah. És ma azt mondta, hogy ha ezt csinálni fogom, akkor több pénzt fogok keresni? Mondtam neki, igen. She goes, what are the rules? És akkor mondja, hogy mik a szabályok? I said, if you lose 3 trades, don't trade anymore for another day. Azt mondta neki, hogy ha 3 kereskedésen veszítesz, akkor ne kereskedjél egy napig. She goes, okay, no problem. Azt mondta, jó, rendben. She goes, so why have so many people lost their challenges? És akkor azt kérdezte, hogy miért vesztették el olyan sokan a challenge-et? And I said, they changed the risk. Azért, mert megváltoztatták a kockázatot. She goes, why would someone do that? De hát miért csinál valaki ilyet? I go, that's a good question. Mondták, ez jó kérdés. And she goes, and if they lose 3 in a row in the same day, why won't they stop trading? És hogyha elvesztettek 3-at egy nap egymás után, akkor miért nem hagyják abba a kereskedést arra napra? I said, I don't know. Mondtam, nem tudom. She goes, yes, you do. Mondta, de tudod? I said, okay, I do know. Jó, persze tudom. People want to win the challenge faster. Az emberek gyorsabban akarják megnyerni a challenge-et. So they take too much risk. Tehát túl sok kockázatot vállalnak, túl sok kereskedést csinálnak. And then they quit. És aztán abba hagyják. She goes, well, they shouldn't blame the company if they won't follow the directions. Azt mondja, de akkor nem kéne a céget hibáztassák, hogyha nem követik az utasításokat. So how many of you are going to have fun watching my wife win phase 1, phase 2, to start pulling down money? My wife is going to be the best testimonial ever. Tehát hányan szeretnének majd látni a feleségemet, hogy nyeri a fázis 1-et, fázis 2-t, és aztán ő lesz a legjobb hitvallás ezzel kapcsolatban egyáltalában. So for those of you that don't like trading, I'm sorry I went off on that trading stuff. Aki nem szereti annyira kereskedést, elnézést kérek, hogy ennyire elkanyarodtunk ebbe a kereskedés témába. But I'm really excited about it. De nagyon lelkes vagyok ezzel kapcsolatban. Because I know so many people that never recruited a person in their lives. Mert ismerek annyi embert, aki soha nem hozott be az üzletbe egy embert se életébe. I know so many people that have gone in to company after company after company with me. És sokan jöttek cégre velem. And they've never sold anything. De soha nem adtak el semmit. So now these people are making money with Akashics. De most ezek az emberek pénzt keresnek az Akashics-szel. And that's why I love it so much. És ezért szeretem ennyire. If I could tell you one success story. Ha egy sikertörténetet tudok mesélni. I have this one person named Eric Markman. Még. Van egy személy, akit úgy hívnak, hogy Eric Markman a csapatomban. His elevator doesn't go all the way to the top floor. Tehát úgy fogalmazhatjuk, hogy a liftje nem mindig megy el a legfelsőbb emeletig. Very, very nice person. De nagyon-nagyon kedves ember. He works at night as a janitor, cleaning floors. És éjszakánként dolgozik takarítóként. He's been with me for 10 years. 10 éve velem van. Never made any money. Soha nem keresett pénzt. Passed phase 1, phase 2, and now he's funded. Átment a fázis 1-en, a fázis 2-n, és most már megvan a tőke alapja. He leaves me a message crying. És hagyott nekem egy üzenetet sírva. Because he made $200. De $200 keresett.
That's as simple as it is. Oh, green. Were you guys giving me energy? Ilyen gyorsan. Na, adtatok nekem energiát? Egy zöld közben már minden. Look at green. Green. Zöld, zöld. Go, go, go. I want to continue the training. Na jó, folytatjuk inkább a képzést. There, now I don't have to worry about Shandor paying me for the training because I made $89. És de most már nem kell aggódnom, hogy a Sándor fizette a tréningért vagy sem, mert most már kerestem $89. Hang on. Pillanat. So $89. $89 times 25 trading days. Szorozva 25 kereskedési nappal. Just an extra $2,200. Az egy plusz $2225. Do you guys know anyone that would like an extra $2,200 a month? Ismersz bárkit, aki szeretne $2200 keresni extra jövedelmet egy hónapban? Plusz pénzt. Tehát szeretne egy plusz $2200 keresni? Huh? And it took me 2 seconds? És 2 másodpercbe tartott? I know you don't believe. Hát, tudom, hogy nem hiszed el. So I'm on here because I get approached by companies all the time. Én itt vagyok, de mindig megkeresnek különböző cégek. Josh and Jenna are the best owners I know. A Josh és a Jenna a legjobb tulajdonosok, akiket ismerek. I've never made so much money in such a short time. Soha nem kerestem ennyi pénzt ilyen rövid idő alatt. With very little effort. Nagyon kicsi erőfeszítéssel. But I'm very, very consistent. De nagyon, nagyon kitartó vagyok. I constantly send stories of success people to other people all the time. Nagyon rendszeres vagyok abban, hogy mindig küldök sikertörténeteket a csatornámra rendszeresen. How many people on here have passed the challenge? Ki az, aki már átment egy challenge-en? How many people have withdrawn money? Ki az, aki már vett is ki pénzt? Esther's on here. She was one of the first. Eszter is itt van, ő volt az egyik első. But how many of you know people that have gotten good results from the products? De ki az, akit ismersz, akinek jó eredményei voltak a termékekkel? You have to trust me when I say this. Bíznod kell bennem, amikor ezt mondom. The new products that are coming are better than the old ones. Az új termékek, amik jönnek, jobbak, mint a régiek voltak. So a lot of people, just like we sometimes have someone quit, we cry. Tehát sokszor ugye, amikor valaki abba hagyja az üzletet, akkor hát sírunk egy kicsit. We get a bad trade, we cry. Rossz kereskedésen is sírunk. And when the company is no longer marketing our favorite product, we cry. És amikor a cég nem forgalmazza már a kedvenc termékünket, akkor is sírunk. Just know without a doubt that the company is consistently getting better. Te tudjad kételj nélkül, hogy a cég egyre jobbá és jobbá válik. And here's why I know. És mi az, ami miatt ezt tudom? Because Josh and Jenna don't have to do this. Mert a Joshnak és a Jennának nem kell ezt már csinálnia. If you knew how much money those two have, Ha tudnád, hogy mennyi pénzük van nekik kettőjüknek, they do not have to do this. Nincsenek arra rászorulva, hogy ezt csinálják. So why are they doing it? Akkor miért csinálják? To help people and change the world. Hogy segítsenek az embereknek, és megváltoztassák a világot. So I've seen it with my eyes. Láttam a saját szemeimmel. And so has Shandor, so has Judith. És ugyanígy látta Sándor, és ugyanígy látta Judit. AirPod, all of you guys have seen them.
Árpád, mindenki látta, sokan közületek. I think people sometimes just want everything to be perfect all the time. Nagyon sokan azt szeretnék, hogy minden tökéletes legyen mindig. This compensation plan has paid me 3 times more money than any comp plan I've ever been involved in. Ez a kompenzációs terv nekem 3-szor több pénzt fizetett ki, mint bármilyen terv, amiben korábban tevékenykedtem. I've seen more people win with MDC than any other company. Több embert láttam győzni az MDC-vel, mint bármi más céggel. Not only average people, Nem csak átlag embereket, but below average people. de átlag alattiakat is. So that's why I love it. Tehát ezért szeretem. So just talk to more people, send more people more messages. Egyszerűen csak beszélj több emberrel, küldjél üzeneteket több embernek. And the way to motivate yourself is watching other people's success stories. És ahogy motiválni tudod magadat legjobban, az az, hogy mások sikertörténeteit megnézed. So I hope that helped you. Én bízom abban, hogy ez segített neked. I love and appreciate you. Nagyon szeretlek és nagyra értékellek benneteket. Thank you so much for translating. Köszönöm szépen, hogy fordítasz. It's my honor, Robert. Thank you. Mi is nagyon Any szépen- questions? Van-e bármi kérdés? Mi is nagyon szépen köszönjük, Robert, hogy itt vagy. Arról beszélnél nekem, hogy hogyan tudod kezelni azt a traumát, amikor veszítesz. We thank you very much, Robert, that you are here with us. And please share a little bit how you handle the trauma or the pain when you lose. Good question, Shandor always asks great question. Great question. Jó kérdés, a Sándor mindig jó kérdéseket tesz fel. Nagyszerű kérdés. For me, when anything negative happens to me, Hogyha bármi negatív történik velem, I have to look at other people's success stories. meg kell nézzem más emberek sikertörténeteit. So when I lose, I'll show you instead of tell you. Amikor veszítek, de megmutatom ahelyett, hogy csak beszélnek róla. Tehát amikor valami veszteség ér, Okay, there's like 3 Telegram groups I look at. én 3 Telegram csoportot követek. So this is mine, Trade Stars. Ez az enyém, a Trade Stars. And I go up here and I click on results. És akkor itt bekattintok az eredmények. Ugye mutasd a pénzt, results. Show me And the then I money. look at all these people that got payouts. És akkor látom ezeket az embereket, akik kaptak kifizetéseket. That was mine this morning. Ez volt az enyém ma reggel. And I just look at all these people winning. És akkor látom, hogy ezek az emberek mind nyertek. So now I know that people are winning, so why can't I? És akkor látom, hogy az emberek nyernek, akkor miért ne tudnék én is? Now let me show you a trick. You can click on the subject, Hadd mutassak egy trükköt, rákattinthatsz erre a témára, and now you just see the pictures. és akkor csak a képeket látod. Oh my God. Istenem, Uramisten. What? Okay, maybe this guy maybe Robert just puts, that in there. Let me check out another group. Hát jó, de lehet, hogy a Robert ezt csak így bepakolja ide. Hadd nézzek meg egy másik csoportot. So let me go to TradeX Mastery. Nézzük meg a TradeX Mastery-t. I'll click on the subject. Rákattintok a témakörre. Oh my. Uram, atyám. Look at all these people. Nézzek ezeket az embereket. So then I'm going to go to Results Lab. Aztán rákattintok a Results Lab-re, ugye az eredmények laborja. What? Mi? Man. Azt az élet. All of these people are winning? Mindenki, ezt mind nyernek? For them to get a payout, they had to pass phase 1 and 2. Ugye, hogy payoutot, kifizetést kapjunk, az 1-es fázis és a 2-es fázis meg kell csinálja.
There are some videos. Yeah, and I live in Austria. Vannak I've been videók? living for 3 years now, and I must tell you, What? Oh my God. Uram atyám, So Úristen. when I have a bad trade Tehát, hogyha egy and rossz I kereskedés van, and I haven't passed my challenges yet, és mondjuk nem vagyok túl még a challenge-eken, I look at that Shandor and I go, stop being a baby. akkor ránézek erre Sándor, és azt mondom, jó van, most már fejezd be azt, hogy úgy viselkedsz, mint egy csecsemő. Have you guys ever played like cards or played darts or pool with people? Kártyáztatok már, vagy dárcoztatok már, vagy biliárdoztatok már emberekkel? So while you're playing cards and the other person wins, És amikor kártyázol, mondjuk, és a másik nyer, which means you lost, az azt jelenti, hogy te veszítettél. do you go, I'm done? Akkor azt mondod, hogy jó, most már elég volt. I'm not playing anymore. Most már nem játszom tovább. Or do you say, Vagy let's azt mondod, play again. oké, játszunk még egy kört. Let's play again. Na, játszunk még egy kört. You want to find people on your team Olyanokat keresed a csapatodban, that keep saying, do it again. I want to play again. aki azt mondja, játszunk még egy kört. Játszunk még egy kört. And guess what? És képzeld, You can learn to be that person. meg tudod tanulni, hogy ez a személy te legyél. If I was following you around 24 hours a day, Hogyha követnélek téged 24 órán keresztül, you keep trying. próbálkozol. Te próbálkozol. You might not like your job. Lehet, hogy nem kedveled a munkahelyedet, You might have a bad day at the job. lehet, hogy nagyon rossz napod van a munkahelyen, You want to quit, abba akarod hagyni az egészet. but then you get up in the morning and you go back to your job. De aztán másnap reggel felkezd, és visszamész a munkahelyedre. And you try to have a good day. És próbáld azt valahogy összehozni, hogy végre egy jó napod legyen. This is the same thing. Ez ugyanez a helyzet. For some of you that fly, have you ever had a bad flight? Azok közöttetek van olyan, aki repült, vagy repül rendszeresen, és volt olyan, hogy valami borzalmas repülőutad volt? A delay? Késés, Have to sleep in the airport? a reptéren kell aludnod. What do you think I think when that happens to me? Mit gondolok, amikor ez történik velem? I'm human. Hát, ember vagyok. I'm not flying anymore. Ugye? És azt mondom, hogy többet nem repülök az életbe. I'm done with this. Befejeztük. It's okay to have a fit. Hát ez rendben van, hogy az ember néha egy kicsit így kiakad. It's okay to be upset for a little while. Nyilván egy kis időre tényleg lehetsz kiábrándult. And then on the intercom, the flight people go, the flight's now here, we're boarding. És akkor utána hallod a hangos megmondom, hogy ilyen és ilyen repülőjárat itt van már, úgyhogy megkezdjük a beszállást. And I'm happy again. És akkor újra örülök. Boldog vagyok. Hey, the flight's here. Let's get on the plane. Itt van a repülő, akkor gyerünk, szálljunk föl. So don't beat yourself up for being human. Tehát ne ostorozd magad azért, mert ember vagy. That's all we do. So thank you, Shandar. Ennyit tudunk tenni. Úgyhogy köszönöm. Sok kérdést megengedsz? Last question, would you allow last question? Yes. Mit mondasz akkor, amikor valaki azt mondja neked, hogy én nem hiszem el, hogy Josh és Jenna mondjuk ad $200,000 csak úgy, a semmire, nekünk, hogy trédeljünk? What do you say when people say, "Oh, I don't believe that Josh and Jenna just gives me $200,000 to trade, just Ez like irreális. this. This is unusual."
Yeah, when people say that to me, I go, what if you're wrong? Akkor az emberek azt mondják nekem, ha ezt mondják nekem az emberek, akkor azt mondják, hogy mi van, ha nincs igazad? Azt mondom nekik, hogy mi van, ha nincs igazad? There's a 15-day money back guarantee. 15 napos pénz visszafizetési garancia van. So why don't you try and see if the money shows up? Mi lenne, hogyha megpróbálnád, és magad meglátod, hogy megjelenik-e a pénz? And if it doesn't, get your money back. És hogyha nem, akkor visszakéred a pénzed. I can't change your mind. Én nem tudom megváltoztatni az agyadat, egy gondolkodásmódodat. Only you can change your mind. Csak te tudod ezt megváltoztatni. But what I always show physical. De amit én megmutatok mindig fizikailag, I can't tell you, Shandor, how many people, as soon as I get on a Zoom, nem tudom megmondani, Sándor, hogy hány ember, ahogy ugye belépek a Zoomba, I go, hey, before we get started, can I just log into TradeX Mastery for you? Akkor azt szoktam mondani, hogy figyelj, mielőtt elkezdenénk bármit, beléphetek neked a TradeX Mastery-be? And they go, what is that? Csak azt mondják, hogy de mi ez? I go, that's the place that gives you the money. És akkor elmondanak, hogy figyelj, ez az a hely, ahol odaadják neked a pénzt. So here's my accounts. Itt vannak az én accountjaim. When I first got in, they gave me 50,000. Amikor először beléptem, akkor adtak 50 000. Then I got 10 people, they had a promotion, and I got 10 people and they gave me 100,000. Volt egy ilyen promóció, és akkor hoztam 10 embert, és akkor adtak még 100 000. And then they had this special where if I bought a whole year, I get 200,000. És akkor volt egy különleges akció, hogy ha megveszik egy egész évet, akkor lesz 200 000. So I've been trading for 56 days. Tehát akkor 56 napja kereskedtem. I'm winning at 70%. 70%-ban nyerek. And I'm 7,800 away from passing the first challenge. És én 7800-ra vagyok attól, hogy az első challenge-en átmenjek. And to show you how transparent this is, és ez megmutatja neked, hogy mennyire átlátható ez az egész, mennyire transzparens. I can click on details. Rákattintatok a részletekre, a detailsre. And this will show you every trade I do. És akkor ez megmutat minden kereskedést, amit csinálok. And it also shows the bad ones. És mutatja a rosszakat is. So here it is. Itt van. Oh, by the way, too, do you know if you share this with other people? Tudtad azt, hogyha ezt megosztod másokkal? I made $5,400 and they sent that to me too. Ugye ezt az 5473 dollárt megkerestem, és ezt el is küldték nekem. So couldn't I say that I've made $5,400 in profit on TradeX Mastery? Mondhatnám azt, hogy 5400 dollár fölött kerestem profitban a TradeX Mastery-n? Yeah, I can. Mondhatom. So when people go, I don't believe it. És azt mondja valaki, hogy hát nem hiszem el. If you go to my YouTube channel, ha felmész az én YouTube csatornámra, these are videos that I'm promoting. Hey everybody, hope you're doing okay. I'm just going to log into TradeX Mastery, see how my challenge is going. ezeket a videókat promotálom igazából, hogy srácok, most belogolok a TradeX Mastery-be, hogy megnézzük, hogy megy a challenge-em. Do they have this saying in Hungary? Van ez a mondás Magyarországon? Seeing is believing. Hogy hiszem, ha látom. Yes, there is. I show people. I don't talk, I show. Tehát én megmutatom nekik. Nem beszélek csak, hanem megmutatom. Did that help, Sándor? Ez segít, Sándor? Thank you very much. Melyik rendezvényre menjünk el, Robert? Melyiket javaslod? Which event shall we visit, Robert? Where shall we take part? What do you say that suggest? again? At which event shall we participate? What do you suggest? All of them. Mindegyiken. When people look at an event and then in their mind, they go, I can't afford to go. Hát valaki meglát egy rendezvényt, és azt mondja, hát ezt nem engedhetem meg magamnak, hogy elmenjek. Share with more people. Akkor oszd meg több emberrel.
You share with more people get in, you have money, you can go. Hozd meg több emberre a lehetőséget, többen fognak beregisztrálni, belépni, és több pénzed lesz, és el tudsz menni. But you don't understand, Robert. De hát nem érted, Robert. I can't get time off work. Nem tudok egyszerűen szabadságot kivenni a munkából. How much do you need to make so you don't have to go to work? Hát oké, mennyit kell akkor keresned ahhoz, hogy ne kell menned dolgozni? I need $4,000. Hát $4,000. That's easy. Let's go make 4,000. Hát ez könnyű. Oké, gyere, keressünk 4,000-et, And then do it next month. akkor csináld meg még egy hónapra, And then do it the next month. aztán azután következő hónapban is. So you feel confident in quitting your job. Tehát már akkor így magabiztosnak fogod érezni magad abban, hogy ott hagyd a munkahelyedet. Now you have money and free time. Na most akkor onnantól van pénzed is, meg szabadidőd is. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltál velünk. Thank you very much. We appreciate very much, and we are very thankful that you were here with us. Nagyon várjuk az új termékeket, We are looking forward the new products, the arrival of the new products. és alig várjuk, hogy veled találkozzunk élőben. We're looking forward meeting you live in person, Yes. És egy következő Zoomban. and also in another Zoom. És köszönjük szépen Mátrai Szilárdnak a fordítást. And thanks very much, Szilárd, for the translation. Ja, most rakja nagyon szívesen. Örömmel. Köszönöm szépen a meghívást erre. I love you guys. Szeretlek benneteket. You can do this. Come on. Meg tudod ezt csinálni. Gyerünk. Goodbye, everyone. Szép estét mindenkinek. Viszontlátásra. Sziasztok.